Sziasztok! Ma az 1956-os magyar forradalom drámai és egyben tragikus történetét fogjuk kibontani. Ez a 13 nap egyszerre volt egy nemzet reménye és tragédiája. Gondoljatok csak bele, alig 13 nap alatt egy egész nemzet kelt fel egy kőkemény rezsim és egy akkori szuperhatalom ellen. Na de, hogy is jutottunk el idáig? Lássuk! Oké, ahhoz, hogy megértsük, miért robbant a bomba, először is nézzük meg, mi vezetett ide. Milyen volt a hangulat az országban? Sztálin halála 53-ban mindent megváltoztatott. Moszkva ugyanis lépett, és a kőkemény diktátor Rákosi helyére a reformer Nagy Imrét ültette. És ez hosszú-hosszú évek után az első igazi reménysugár volt, egy kis ízelítő a szabadságból. Csak hogy ez a remény nem tartott sokáig. A kemény vonalasok ugyanis visszavágtak. Képzeljétek el ezt a politikai hullámvasutat. Egyik nap enyhülés, másik nap újra terror. Ez az állandó húzavona egy borzasztóan feszült, instabil helyzetet teremtett. És ez a puskaporos hordó végül egyetlen sorsdöntő napon robbant. Az egészet az egyetemisták indították el. A lengyelországi eseményeken felbuzdulva összeírtak 16 pontot. És ezek nem holmi szeléd javaslatok voltak, nem. Ez egy kőkemény követelés volt az ország totális átalakítására. Szóval október 23-án diákok és munkások együtt vonultak az utcára békésen. És ekkor született meg a forradalom ikonikus jelképe, a lyukas zászló, amiből kivágták a gyűlölt Rákosi címert. De aztán még aznap este Gerő Ernő, a pártvezér, a rádióban egy hihetetlenül sértő beszédet mondott. Na ez volt az a bizonyos utolsó csepp a pohárban. Teljesen felbőszítette a hatalmas tömeget. A tömeg a rádió épületéhez vonult, hogy beolvassák a követeléseiket. És ekkor dördültek el az első lövések. Az AVH, a hírhedt titkos rendőrség a fegyvertelen emberek közé lőtt. A békés tüntetés abban a pillanatban fegyveres felkeléssé, egy élethalál harcává változott. Ami ezután következett, azt már nem a politikusok írták, hanem az utca embere. És az ellenállás arcai, a forradalom igazi hősei a pesti srácok lettek. 10 és 20 éves diákok, munkások, akik elképesztő bátorsággal harcoltak, például az olyan legendás helyeken, mint a Korvinköz. A forradalom talán legtragikusabb pillanata október 25-én a Kossuth téren jött el. Egy fegyvertelen, békés tömegre lőttek rá. Közel 100 ember halt meg. Ez a mészárlás volt az igazi fordulópont. Azt gondolnánk, ez a brutalitás megtöri az embereket, igaz? De nem. Épp az ellenkezője történt. A mészárlás híre az egész nemzetet sokkolta, és csak még jobban feltüzelte az ellenállást. A felkelés országossá terebélyesedett, sőt, már a hadsereg egységei is kezdtek átállni a forradalmárokhoz. És ekkor néhány hihetetlen, szinte már meseszerű napra úgy tűnt, a lehetetlen válik valóra. A forradalom győz. Nagy Imre, a miniszterelnök, látva az eseményeket, végül meghozta a döntést, a nép mellé állt. Október 28-án bejelentette, hogy elfogadja a főbb követeléseket, feloszlatja az AVH-t, visszaállítja a többpártrendszert, és még a szovjet csapatok kivonásáról is tárgyalni kezd. És tényleg, a szovjet tankok elkezdték elhagyni Budapestet. Kiszabadultak a politikai foglyok, és egyik napról a másikra megszületett a szabad sajtó. Október vége és november eleje között Magyarország tényleg egy rövid időre, de szabad volt. Elképesztő győzelem, ami az egész világ figyelmét ide vonzotta. De amíg Magyarországon az emberek a szabadságot ünnepelték, Moszkvában egészen más forgatókönyvön dolgoztak. A szovjetek ugyanis titokban már október 31-én eldöntötték, hogy leverik a forradalmat, közben a nagykövetük arról biztosította Nagy Imrét, hogy semmi gond, nem lesz támadás. A nyugatot pedig teljesen lekötötte a szuezi válság, így csak szavakban támogattak minket. Ez lényegében zöld utat adott a szovjeteknek, hogy erőszakkal lépjenek fel. És november 4-én hajnalban elszabadult a pokol. A forgószélhadművelet keretében egy gigantikus, 2000 tankból álló szovjet haderő rohanta le Budapestet. A magyar honvédelmi minisztert egy áltárgyalás során törbecsalták és letartóztatták, Moszkva pedig már meg is találta az új bábját, Kádár Jánost, aki Nagy Imre kormányának egyik minisztere volt. Nagy Imre a rádióban még leadott egy utolsó, kétségbeesett segélykiáltást a világnak, de a segítség soha nem érkezett meg. Magyarország teljesen egyedül maradt.
A fegyveres ellenállás még nagyjából egy hétig kitartott a túlerővel szemben, de aztán leverték. És ami utána jött, az a kíméletlen megtorlás volt. És az emberi ár? Nos, az megdöbbentő volt. 200 000 ember menekült el az országból. Több száz embert kivégeztek, 20 000-nél is többet bebörtönöztek vagy internáltak, és a harcokban is ezrek vesztették életüket. Szóval a lényeg az, hogy a megtorlás egy egész generációt tett tönkre. Nagy Imrét és társait elfogták, egy titkos perben elítélték és 58-ban kivégezték. A forradalmat pedig hivatalosan is ellenforradalomnak minősítették, és több mint 30 évig beszélni sem lehetett róla. Tabu téma lett. 56 szelleme azonban, bár a föld alá kényszerült, sosem halt meg igazán. Olyan örökséget hagyott maga után, ami évtizedekkel később, a rendszerváltáskor újra elemi erővel tört a felszínre.